gyerekek, ebben a videóban a Fantasy Freddy's Animatronic Simulátort fogom játszani. Szóval vágjunk is bele. Szóval Freddy. Ez start listám. Freddy. Itt vagyunk. A csikáikat is el lehet indítani. Nagyon jó. Már ezek azért vannak. És ők is elindulnak. Pacekosan. Ezzel futok. Sorry, igen. Igen. Be tudok eljutni az élejőrhöz. Be. Zsír. Akkor folytassuk tovább. Akkor Bonnie. Arra már nincs, nem baj. Bonnie. Nézzük Bond. Ő mit tud? És most már nem is tudok senkit hívni segítségül. Hát ez szomorú. Na mindegy. Oké. Ide kell bekelni mindenképp, vagy csak ezt nem is ezt ki kell hagyni, mert nem hiszem. De ide Bonnie bejön. Megvárjuk, még nem vigyel. Oké. És most. Basszus. Bezárt az ajtót. Amúgy ott mi van? Nem baj. Előről. Megyen Bonnie. Ugye vele nem tudtunk megölni őt. Oké, indulj be újra, Bonnie. Akkor induljunk el. Megvárjuk, amíg a kamerákat nézi. Így pont nem látom, így már látom. Nagyon figyelj az ajtókat. Az ajtókat nagyon figyeli. Várunk még egy picit, és van egy jam. Basszus, nem sikerült. Na mindjárt. Fú, ez nehéz. Bonnie-nak másodjára se sikerült. Na most meg hátra fog. Akkor csapó 4. Igen. Szóval menjünk. Siessünk. Ó. Azt nem is vettem észre. Jó, csak oda kéne jutni. Nem zárja be az ajtót. Akkor vannak itt szétszórva ilyenek. Hogy be fogja zárni, ha oda megyek. Fogom látni, mikor néz. Oké. És akkor... Csikával már lehet valakit hívni segítségül. Nem nagyon. Na! Akkor induljunk el. Ja igen, Csikának ugye itt van. Ne szokott beállni. Csika másik oldalt indul. Mind a kettő oldalon lehet elindulni. Mi ez a fej Bonnie-nál? Oké, és most. Nem. Oké, és akkor jöhet Foxy testvér. Foxy, hello. Így kell meg kellett volna venni még Foxy. Oké. Na, itt vagyunk Foxy-val. Foxy-val is oda lapokodunk. Nem látom. És elbuktam. Nem. Oké. Jöjjön fel. Még nincs annyi. Akkor legyen. Visszakeressük a bátyjára. Vagy Freddy. Na, itt vagyunk. A Fantasy Freddy's 2-ben. Nincs semmi érdekes. Ez itt mi? Ja? Ilyen lopakodó üzemmódra mentünk. Na, megvan fegyverre. Ezt mindig. Már őre kíváncsi vagyok, hogy milyen a menindulása. Ő hol indul? Itt. Nem vettük fel, basszus. Oké. Ő is neki halkabb. Nem is
Hallom a hangját. Így lopakodó üzemmód. Hello. Több hárkám. Akkor jöhet csika. Igazán meg tudtam volna még venni tojbonit is, de most mindegy. Csikával úgy szellőzőben nem lehet bemenni. Itt van a szellőző, elgoogolni. Most ez fogalmas is még. Meg itt vagyok. Igen. Basszus. Hát megöltem meg. Jó, most lehet kihagytam csikát, de most kipróbáljuk Bonit. Bont. Az ott mi? Majd ezt felveszek. Pappetnél. Na, akkor induljunk el. Megvárjuk, amíg nem figyeli. Ez az most. Hello. Na, csika. Most te jössz. Csikát kihagytam az előbb. Ugye is meglegyen. Még nem vettem fel. Oké, és most. Zsír. Na srácok, innen fogom folytatni, ha tetszett a videó, dobjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel és írjátok meg kommentben, hogy legyen még ilyen videó. Sziasztok!